Munkásokat akarunk, és nem lepzselőket. Lánglelkű emberekre van szükségünk, és könyörgöm, kérjétek Istent, hogy küldje el őket. A termést nem arathatják le olyan emberek, akik nem hajlandók dolgozni. Le kell vetniük a kabátjukat, és ingújban kell neki gyűrkőzniük. Félre kell tenniük méltóságukat, és elszántan neki kell látniuk Krisztus munkájának, mint az igazi arató munkásoknak. Meg kell izzadniuk a munkában, mert a szántóföldön semmit sem lehet csinálni az arc izzadsága nélkül, és a szószéken sem a lélek izzadsága nélkül. De milyen munkásokra van szükség? Olyan embereknek kell lenniük, akik hajlandók bemenni a búza közé. Nem lehet úgy búzát aratni, hogy 10 méterre állunk tőle, és a kezünkkel hadonászunk. Közel kell menni az álló búzaszálakhoz, minden arató munkás tudja ezt. Nem lehet az emberek szívére hatni, és elvinni őket Krisztushoz úgy, hogy felsőbbrendű lényeknek képzeljük magunkat, akik leereszkednek a szegény emberekhez, amikor kezet ráznak velük. A finomkodó prédikálás olyan nevetséges, mintha egy hölgy elefántcsontnyelű zsebkésével aratnánk, sejemkesztyűvel a kezünkön. És én nem hiszem, hogy Isten erre az áldását adná. Menjünk be a búza közé, mint komoly férfiak. Isten szolgáinak érezniük kell, hogy egyek az emberekkel. Akárkik is, szeretniük kell őket. Közösséget kell vállalniuk velük, és örülniük kell, hogy láthatják őket. A szemükbe kell nézniük, és azt mondaniuk, testvér. Minden embert szeretek, lehet, hogy rossz ember, de ennek ellenére szeretem, és égek a vágytól, hogy Krisztushoz vigyem. Krisztus arató munkásainak be kell menniük a búza közé. Most lássuk, mit kell magával hoznia a munkásnak. Egy sarlót mindenképpen. A búzával való érintkezésnek élesnek és metszőnek kell lennie. Egyenesen keresztül vágja a búzát és a földre dobja. Az az ember, akit Isten felfogad arató munkásának, nem jöhet szelíd és tapintatos szavakkal. Nem hirdetheti az emberi méltóságra vonatkozó tantételeket, a magunk erejéből való boldogulás nagyszerűségét, és az önmagunk megjavítására irányuló őszinte törekvést, és más hasonló dolgokat. Isten megátkozhatja az ilyen mézes-mázas beszédet, mert ez korunk átka. A becsületes prédikátor a bűnt bűnnek nevezi. Az ásót pedig ásónak. És ezt mondja az embereknek. Tönkre teszitek magatokat, ameddig elutasítjátok Krisztust, a pokol határán éltek, és hamarosan örökre elkárhoztok. Nem szépítem a dolgokat, a Jézusban való hitáltal kerüljétek el Isten eljövendő haragját. Különben örökre száműzettek a jelenlétéből, és megfosztattok minden reménységtől és örömtől. A prédikátor beszéde legyen metsző. Nem reszelhet el a kasszája élét, attól való félelmében, hogy megsért valakit. Az evangéliumnak az a célja, hogy megsebezze a lelki ismeretet, és egyenesen a szívbe hatoljon, azzal a szándékkal, hogy elválaszza a lelket a bűntől és az önzéstől, ahogy a búzát is elválasztják az ostyútól. Az a célunk, hogy a bűnöst erőteljesen felrázzuk, mert a test minden nyájasságát el kell pusztítani, minden kiválóságát meg kell semmisíteni, és az ember legyen olyan, mint egy halott, amíg nem üdvözül. Azok a prédikátorok, akik nem szándékoznak mélyre vágni, nem érnek annyit, amennyit megesznek. Isten sohasem küldött olyan embereket, aki nem háborgatta az emberek lelkiismeretét. Ez az ember olyan lenne, mint a szamár, amely letapossa a búzát. De semmiképpen sem olyan, mint az arató munkás. Égő szívű prédikátorokat akarunk. Imádkozzatok Istenhez, hogy küldje el őket.